Szevasztok! Kijött a tavasz, megérkezett a jó idő, tél alatt itt a beigli, megnőttem. Na, csomó téma van gyerekek, először szeretném megmutatni az időt. Flegma, a másik meg. Kezdeném azzal a bulival, hogy Angliában volt egy 2 nehéz hónap, de hát apunak a kezei még mindig szarok. Ez az egyik, a másik meg kiemelnék most 2 embert, megígértem nekik, Dick, beszélni meg majd megtanulok. Nem baj, szar a kéz, beszélni nem tud, de szökik a válna. Szóval az első, Next Martin, beszéltem már vele, ezt eléggé jó nyomja a gyerek, még szállító lett, vágjátok, viszik a ne énekelj, mert szájba váglaknak, még énekel a szomszéd, azt kilövök neki egy könyököst az órának, gázol kifele. Szóval Next Martin, ő most szállító lett, nagy király, úgyhogy béke neked tesó. Nekem nem kell szállítónak lenni, alvilág. A másik ember, akit kiemelnék, Aknaimi barátom, nagyon nagy figura, ő nagy rajongom, úgyhogy Imikém, tudod, elszabadul, vége. Pusztít ez a láb, ostor ez a láb, ostor, csattan, bum! A másik, kijött a tavasz gyerekek, volt 2 hónap, nagyon kutyaidő, január-február nagyon csendes volt. Gyerekek, már azt hittem belefutok egy leütésesbe, azt itt kifosztom egészet. Kemény lett volna, mentem volna Londonba, azt nézd meg, várjatok, átmegy, de most fogom. Azt. Mi van? Repülne, mint a Superman. Na, szóval kemény lenne, mennék Londonba, aztán csak nyomnám a könyökösöket, azt pénz meg ilyen pénzek lennék. FBI amúgy. Keres az FBI, nézeget engem. Itt vagyok, hát fogjatok meg! Nem bírnak velem, nincs, nem mernek idejönni, mert tudják, hogy elszabadul ez a kéz és halál, alvilág. Gyerekek, mit mondhatnék még? Most megint hozzam föl a Szíriát? Már unalmas gyerekek, de szét kéne nyomni mindent, fogni. Figyelj már most, te azért, mert itt elkezdesz beszélni fura nyelveken, azt hiszed, hogy honfoglalás lesz azért. Mi van? Mint a csapod, amikor megnyitod, hirtelen kiugranak, sok málna, kiugrik. Igazából gyerekek, tavaszváró húsvéti videó ez, jön a nyuszi hamarosan, szétgázolom a nyuszit, összeütök a nyúllal, mi van nyúl, hol a tojás? Dick. Ennyi gyerekek. A másik komoly téma, amit szeretnék mondani, ami nagyon kemény, hogy nem lehet semmit kiírni Facebookra. Ez a legnagyobb gyereke. Kiírtam, hogy kedves muzulmán barátaink jó egészséggel szolgáljanak. Direkt nem hangsúlyozom ki, hogy dögöljetek meg faszopok. Ha ezt kirakom Facebookra megint, akkor az lesz, hogy megint elzavarnak, hogy na, tavasz baktaló, erigyél magadnak, azt akkor tudjátok, szét kell húznom a nózikat. Úgyhogy ez van gyerekek, a másik meg láb, alvilág, elszabadul. Uff! Mi van? Mi van? Hát letépem ezt a szar holisztert. Picsába. Na jó van gyerek, ez volt a húsvéti videóm. Kellemes húsvéti ünnepeket gyerekek, tudom, hogy még nincs itt, de hát leszarom, nálam már Dick. Itt a piros tojás, hol a tojás? Dick. Na szavaztok gyerekek, tavasz baktáló, hamarosan jön a nyári videó, nyári flashek. Csá, csumi! Pum!